hogyan készítsünk fenyőmagos pestót bazsalikomból, ahogy ez itt hátul látszik is, és Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, ételekkel, fermentálással és mindenféle ilyesmivel. Akkor kezdjünk is bele, mire lesz szükségünk. Hát amennyit szeretnénk ebből a pestóból elkészíteni, ez egy szósz is lehet, vagy mártogatós is lehet ebből a pestóból, vagy bármire rá tudjuk rakni íz kiegészítésbe, akár pizzára, akár egy tésztára, vagy mártogatós nasi. Szóval a lényeg az, hogy el fogok mondani, hogy mire lesz szükség, meg hogy hogyan készül el, meg turmixra lesz hozzá, turmix gépre, ilyen kelyhes verzióra, és tehát nem botmixerre, és utána még elmondom, hogy mivel tudjuk megturbósítani ezt a dolgot, meg turbózni, igen, ez a legjobb szó rá, és ezért maradj velem a videó végéig, mert valahol el fogom majd mondani, ahogy így jön az ihlet. Szóval mire van szükségünk? Bazsalikomra. Én most elég sokat fogok csinálni, mert nálunk ültettem a kertbe, de egyébként ez még télen is működik, ez is egy tipp és trükk, hogy veszel egy cserépnyi bazsalikomot, és fogsz, most már ugye bentre kell ültetni, szétszeded ilyen ekkora kis csomókra, és ebből az egy 6-700 forintért vásárolt bazsalikom, kasponyi bazsalikomból tudsz, nem tudom, hatot csinálni, úgyhogy én így termesztettem rengeteg bazsalikomot, egyrészt mert imádjuk, az ízét is, illatását is, mindenit is, és egyébként meg nagyon jó növénytársítás. Na, most nem megyek bele a kertészkedésbe, pláne így, hogy most már mindjárt ősz van, illetve már ősz van. A lényeg az, hogy kell bazsalikom, és a receptet meg fogjátok találni a leírásba is, meg a videó végén is. Szóval, mint ahogy korábban mondtam, a bazsalikomos pestót fogjuk elkészíteni turmixal, és mondom lépésről lépésre, hogy kell csinálni. Ugye a turmix kehelybe beletesszük a száráról, így szoktam levenni, visszafele lehúzogatom róla, vagy odafele, szóval a lényeg az, hogy ezt nem nehéz csinálni, és hát így ilyen marokra szoktam belerakni, és 2 marokra van a recept, de én többet fogok most. Ugye 2 maroknyi is fér bele. Belerakjuk a kehelybe a bazsalikom leveleket, akkor szépen lassan el fogjuk kezdeni turmixolni, azt majd nem fogjátok hallani, mert megkímérlek tőle titeket. Beleöntök hát valamennyi olívaolajat, és el fogom kezdeni szépen lassan turmixolni, ettől még többet. Igazából ez egy olajos, erősen olajos dolog lesz, sok olívaolaj fog kelleni hozzá. Úgyhogy szépen lassan turmixolom, és jövök vissza, hogyha már tartok valami megmutatható fázisnál. Meg is mutatom, hát olyan, mint hogyha spenót lenne, de nem az, mert bazsalikomból van, szóval legalább 4 vagy 5 maréknyi lett az enyém, de mivel én több üvegből szeretném majd elrakni, ezért én az összeset felhasználtam. Egyelőre ez még csak az olívaolaj, amiből szintén elég sokat használt föl. Ehhez mennyiséget
hát igazán nem fogok tudni írni, mert az a lényege, ugye változó a nedvességtartalma a bazsalikomnak, bár amikor még ilyen szép zöld, akkor is van egy kis differencia, és olyat kell csinálni, hogy ilyen sűrű spenóta állagú legyen. Így. És hogyha megvan ez az állag, ugye akkor fogja tudni turmixolni, hogyha mindig öntünk bele olívaolajat. Apródonként öntsük bele, de lényeg az, hogy elég sok fog bele, azért mondjuk ilyen mennyiséghez kell lenni. És most fogom majd belerakni a fenyőmagot, a sót, a borst, igen, itt a só, a fenyőmag, akkor a fokhagymát, és a fekete bors, amit bele fogunk még rajta rakni, és a citromlevet azért fogunk belerakni, megmaradjon ez a szép színe, hogy ne változzon, ne világosodjon ki, hanem megmaradjon. Úgyhogy az igazából csak funkciója van, nem azt szeretnénk, hogy nagyon savanyítsa. Úgyhogy én most belerakok ebbe a mennyiségbe, ez egy mokkáskanál, ez egy púpos mokkáskanál volt, egy kis sót, aztán majd még vissza fogunk erre térni. Tehát, hogyha normálba szeretnéd ízesíteni, és akkor a fenyőmagokat majd akkor szórom bele, hogyha már elindult még lehet, hogy szükség lesz olívaolajra. A lényeg az, hogy beleszórunk ízlés szerint, ki mennyire szereti bors, mert ugye ettől csíphet, és fokhagyma, mert az nagyon jól áll neki. Kihozza az ízeit, a só is egyébként kihozza az ízeket. Majd még fogjuk kóstolni, és akkor még utána lehet állítani az ízeknek. Úgyhogy megyek tovább turmixolni, bele fogom önteni a fenyőmagot, de majd ezt úgy is lehet látni a videón. Szóval elkészült a bazsalikomos pesto, amit én utánízesítettem. Ezt meg kell mindenkinek kóstolnia, ezekkel az ízekkel kell játszani, úgyhogy elég finom legyen, és jót tesz neki a citrom, és nem csak funkciója van, hogy nem veszti el a színét, ad neki egy ilyen finom hátteret, és akkor a fekete bors, a fokhagyma, a citrom és a sóval kell úgy ízesíteni, hogy nektek az megfeleljen. És most ebbe az állapotába egy enyhén sós, abszolút finom verziót kaptunk, és két dolgot szeretnék mondani. Az egyik, hogyha ebbe még rakunk annyi sót, hogy sós legyen, tehát hogy az ízlésünknek egy kicsit túl sós, akkor ha beletesszük az üvegbe, akkor ő fermentálódni fog, tehát kap egy ilyen olyan kicsit fermentált íze lesz. Aki tudja, az ismeri, egy picit savanykás lesz, de nagyon-nagyon-nagyon finom, és így eltartható. És még amit szeretnék mondani, hogy ezeket mindenféle ilyen rákcsával is lehet enni, azon kívül, hogy a ételbe lehet használni, meg ilyesmi. Mondok vegán verziót is, meg mondok nem vegán verziót is. Vannak ezek hát ez most boltban vásárolt ilyen édes krumpli chips, akkor vannak ilyen zöldségchipsek, ez éppen céklás, akkor van ez is nagyon finom erre megkenni, ez ilyen algalap, ez is nagyon-nagyon egészséges, és cékla, igen, az egyik az lila édes krumpli, cékla, algalap, akkor van édes krumpli, rizstallér, mini rizstallér, és természetesen ez a nem vegán verzió, ebből hát különböző ízesítésűek vannak ebből a keto chipsből, ez ilyen növény vagy állati eredetű zsiradék, nulla szénhidrát, itt van rajta, hogy gluténmentes, laktózmentes, szójamentes, állati eredetű zsírt tartalmaz. És akkor van belőle natúr, meg fokhagymás, meg pikáns paprikás, úgyhogy ezeket szoktuk használni. Vegyesen, úgyhogy ez így eléggé jól
adja a vitamint és az ásványanyagokat így együtt. Úgyhogy használjátok egészséggel ezt a receptet. Ételekhez is minden, így el lehet tartósítani lehet, hogyha több sót tesztek bele, akkor hosszan eltartható, ha nem, akkor pedig hűtőbe csináltok egy tésztát, arra rá lehet rakni, hozzá lehet tenni meleg szendvicshez, szóval abszolút lehet egy ilyen pestós pár napba elmenni, mert el fog fogyni, mert nagyon finom. Ha még nem tetted meg, akkor iratkozzál fel, légy szíves, mert akkor így hamar, ahogy elkészül a videó és felrakjuk, akkor rögtön meg tudod kapni, és akkor első között nézheted meg. Úgyhogy ez a legnagyobb előnye, hogyha feliratkozol. És igen, és gyakorlatilag ennyit akartam mondani. Kriszti voltam, az életfűszeres, és egyetek finomakat és egészségeseket. Na, sziasztok! Puszi!